Szabadt a Petőfi Sándor költő, a márciusi ifjak egyik lánynyelvű vezére. Még aznap megalakult a Pest Közcsendi Bizottmány, hogy kezébe vegye az események irányítását. Megfogalmazták és kinyomtatták a nemzeti dalt és a 12 pontból álló követelést. Kimondták a törvény előtti egyenlőséget, a vallás és sajtószabadságot, a közteherviselést. Megszüntették a jobbágyrendszert és a nemesi adómentességet. A következő napokban a vidék is csatlakozott a forradalomhoz. Az osztrák hatalom nem nyugodott és törődött bele a magyar függetlenség létrejöttébe. Megtámadták az országot, és elkezdődött az 1848-49-es szabadságharc. Kezdetben a magyar honvédseregek egymás után vívták sikeres ütközeteiket. Első Ferenc József császár kétségbeesve kereste fel az orosz császárt, és megalázkodva kezet csókolt Miklóstának. Az orosz birodalom 200 000 főből álló hadsereget küldött a magyar szabadságharc leverésére. A magyarokkal egy időben tartott a bécsi és párizsi forradalom. Leverésük után már csak a mi szabadságharcunk vívta élet-halál harcát, hatalmas túlerővel. Petőfi így ír az eseményekről. Európa csendes, újra csendes. Elzúgtak forradalmai, szégyenre áll, lecsendesült, szabadságát nem bírta ki. Magára hagyták, egymagára a gyáva népek a magyar. Lánccsőr minden kézen, csupán a magyar kezében csend akart. A magyar szabadságharc elbukott. A világosi fegyverletétel és az azt követő megtorlás a történelmi órákon valamennyien tanultunk. Mit üzen nekünk, mai élő embereknek március idusa? Az, hogy a sok vérszivataros idők után örüljünk a szabadságunknak. Az, hogy Európa szabadság szerető népeivel együtt működve legyen végre béke, szabadság és egyetértés. Másfél évszázad elteltével is tegyük mellőkre a kokádát. Tisztelegjünk fel a hős márciusi ifjak emlékének. De vigyázzunk, és soha senki ne tévedjen meg. A magyar ember 156 éve minden évben csak azon az egy napon, március 15-én teszi fel a kokádát, és soha máskor. Ez az aranybetűkkel írott dátum, ez a jeles nap, a kokáza, maradjon tisztán a 48-as, 49-es magyar szabadságharc emlékének jelképe. Megtisztelő figyelmüket megköszönöm. Kívánok mindenkinek kellemes ünnepet. Kérem, hallgassák meg a dobolások műsorát. Márciusi
szélben szállnak fel az égig. Álljunk meg előttük csak egy pillanatra, emlékezzünk vissza arra a nagy napra. Hagyjanak a népnek szabadságot adott, ünnepeljük mi is azt a dicső napot. Most szép lennék a tornának, mert kosulnak behúválnak, hangulajos sem lett volna, katóra sem lettem volna. Éjjel, éjjel a nemzet, gyerekhajtás katórának, égettek lett kapitánynak, pár eszemlőre hangját, éljen a magyar szabadság, éljen, éljen a nemzet. Petőfi Sándor, a márciusi ifjak részlet. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszél. Mi van ránk a legelső, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlóját. Mi riasztok föl zajunkkal nagy álmából a hazát. Tűzidőt, ha megnövök, elmegyek bátor katonának. Én leszek a legnagyobb hős a hazának. Repülőm lesz, elmegyek a határra vélre. Puskát fogok, kiállok a határ szélére. Ha ébredt a riadó, fényes trombitája, jaj lesz annak, ki halál, ez
vonatámat festett Magyarország szívében. A múzeum terére, fütyülve az esőre, tódul a nép, árad a nép, Petőfi a vezére. Áll a lépcsőn Petőfi, Pest utcái Petőfi bátor hangja, talpra magyar, egész határ betölti. Szól Petőfi, esküszünk, zúg az ország, esküszünk, rabok tovább, rabok tovább, rabok tovább nem leszünk. Fegyvert fog a szegény nép, ragyog újra reménység. Fogunk élni embermódra, vészre, Budán megértség. Zöldülnek már a nyárfák, három színű kokárdák. Piros tollak virítanak, szabad készül szabadság. Puszka Ákos, március 15. A rög alatt most megmozdul a mag, s a szív alatt az örök gondolat, hogy itt örökből egy darab vagyunk, rajta nőttünk és általa vagyunk. Száz titka, nedve még belül kering. Daloltunk, sírtunk, s rög leszünk megint. Magyar mezőn, egy múló kis halom, de repültünk egy bákfordallamon. Míg zengve hoz a márciusi szél, és vele dobban szívőben a vér. A vér, amelyet érlelt annyi nyár, halálba szökkent magyar napsugár. Anyák korában most mozdul a vér, s indul feléd az új magyar kenyér. Lélekké válik benned majd a rög, mely véred, hazád, sírod, börtönöd, s benned dalolja örök dallamát, anyád a rög, hogy ez a föld a hazád. Vörösmarty Mihály, Tóta. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar, bölcsöd az, s majd a sírod is, mely ápol, s eltakar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sorskeze, itt élnek, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezredék csatolt. Itt küzdenek honért, Árpád hős hazai, itt törtek össze rabigát, hunyadnak karjai. Szabadság! Itten hordozák véres zászlóidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. S annyi bal szerencse köz, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, élvezett a hazán. S népek hazája nagyvilág, hozzá bátran jár. Egy ezred évnyi szenvedés, és életet, vagy halál. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vér, s keserben annyi hűkeben szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy épp erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átlós súly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobbkor, mely után buzgóimádság emedet százezrek hajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. A sír, hol nemzet süllyed el, népek veszik közül, s az emberek millióinak szemében gyászfönkül. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar, ez éltető, s ha elbukál, hangyával etető. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sorskeze, élnek, halnod kell. Köszönjük szépen gyermekeink ünnepi műsorát. A vacsorához mindenkinek jó étvágyat, a bátor pedig